hálás vagyok Istennek azért, hogy együtt lehetünk az Úr Jézus nevében, és köszönhetjük egymást. A Jézus nevében csodálatos erő van. Amen. Meg lehet tapasztalni, a Nazáreti Jézus nevében csodálatos erő van. Gyógyító erő van. Szabadító erő szabadul föl az életemben, amikor a Jézus nevét hívom segítségül. És megszabadít mindentől, ami nem kedves Isten előtt. Nagyon jó az Urat dicsérni, nagyon jó magasztalni. Azt énekeltük az énekben, hogy áll még a vérrel áztatott kereszt. Halleluja! És ez egy nagyon jó hír. Egy nagyon örvendetes hír a mai időben, 2016. augusztusában, hogy áll még a vérrel áztatott kereszt. Úgyhogy amikor azt gondoltad a mai nap, hogy eljössz a gyülekezetben, akkor nagyon jó döntést hoztál. Mert azért jöttünk ide, hogy mi a Nazáreti Jézust, aki a kereszten odaáldozta az életét, fölmagasztaljuk az ő nevét, dicsőítsük a mi Istenünket, a mi Urunkat, a Nazáreti Jézust. A mai napon én is szeretném kifejezni az én köszönetemet és örömömet elmondani felétek az Egyeki Sátoros evangelizációs rétért, és az elmúlt héten a Debrecenben, Tócoskerben felállított sátoros rétért. Köszöntünk benneteket, akik azóta megtértetek, itt vagytok. Isten áldjon meg benneteket, és érezzétek jól magatokat. Érezzétek, hogy Isten nagyon-nagyon szeret benneteket. És mindannyiunkat szeret az Úr. A mai kenyértörésen szeretnénk erről a Nazáreti Jézusról megemlékezni, amelyet Pál apostol is úgy említ meg a Korintusi levélben, hogy emlékezzetek meg az ő haláláról. Az ő halála nem volt hiába való. Az ő halála valamiért történt ebben a világban. És tudod, a halála nem öncélú volt a Nazáreti Jézusnak, hanem te érted és én értem történt. És erről a Nazáreti Jézus haláláról szeretnénk ma megemlékezni, és a kenyértörés, a kenyér, amely a Nazáreti Jézus testét jelképezi, valamint a bor, amely a Nazáreti Jézus vérét jelképezi, és szeretnénk fölemelni és az életünk részévé tenni. Ezt a drága szövetséget megújítani ma a Nazáreti Jézussal. És hiszem, hogy a Nazáreti Jézus is megerősíti azt a szövetséget, amelyet ő szerzett ott a kereszten a mi életünkért. Elkárhozott és elveszett emberek lennénk, ha a Nazáreti Jézus nem áldozta volna az életét. És olyan fantasztikus, olyan nagyon jó azt kimondani, hogy köszönöm, Uram, hogy te odaáldoztad a te életedet, én értem és mindannyiunkért. Először is szeretnék egy igeverset a Róma 6. rész 4. verseiből felolvasni. Róma 6. 4. verse így hangzik. A keresztség által ugyanis eltemettettünk a halálba, hogy amiképpen Krisztus feltámadt a halálból az Atya dicsősége által, úgy mi is új életben járjunk. A keresztség által eltemettettünk a halálban a Nazáreti Jézus Krisztussal. Ez van megírva, hogy eltemettetted a mi régi életünk a Nazáreti Jézussal, úgy, ahogy ő odaáldozta a halálba az életét. Engedelmes volt az Atya kérésének, úgy a mi életünk is oda lett áldozva, oda lett a halálba eltemetve a régi életünk. És az Atya, hogy felemelte a Nazáreti Jézust a sírból, úgy a mi életünk is föl lett emelve a Nazáreti Jézus föltámadása által. Gondoljunk csak bele, hogy micsoda kegyelem ez, micsoda irgalom ez az Isten részéről. Azok felé, az emberek felé, akik el vannak kárhozva, akik a kárhozatot érdemelnék az ő bűnös életük miatt. És a Nazáreti Jézus vállalta a bűneinkért a bűnbocsánatot. Ő vállalta azt, hogy odaáldozza az életét, és a halálba adja az életét. És így eltemettetve a mi bűnös életünk, oda vitte a halálba a bűnös életünket. Kifizette az árat a Nazáreti Jézus. A kereszten ki van fizetve a te bűnöd. Gondolj bele, aki most újonnan tértél meg, vagy aki már régebben megtértél. A te bűnöid el vannak felejtve. Nincsenek megemlítve, nincsenek úgy emlegetve, mint emberek emlegetik a barátainak az ő rossz életüket. Isten nem emlékezik meg azokról a bűnökről, amit a Nazáreti Jézus elvett az ő halála által. És ez egy nagyon-nagyon csodálatos dolog az én számomra. Egy nagyon jó hír. A Harald testvérünk, amikor a sátorba hirdette az evangéliumot,
Azt mondta, hogy ő azért jött Magyarországra, hogy jó hírt hozzon. Jó hírt akar közölni a magyar népnek, Debrecen lakosságának. El szeretném mondani, hogy én is arról beszélek nektek, hogy a názáreti Jézus nagyon jó hírt hozott nekünk. Ő nagyon jó dolgot cselekedett, amikor odaáldozta az ő életét a halálba. Miattal tette ez a testvére. És tudod, a názáreti Jézus nem hagyta ott a mindenható Isten, az Atya dicsősége által, kihozta őt a sírból. És így te is ki vagy emelve a bűnös életedből, és azt olvastam még itt az igében, a Krisztus feltámadása által a halálból az Atya kiemelte, hogy mi is új életben járjunk. Tehát neked nem kell a régi életedet követned. Neked nem kell a régi életmód szerint élned az életedet, hanem te egy új ember vagy a názáreti Jézus föltámadása által. Ez engem nagyon-nagyon örvendeztet. Nagyon hálára buzdítja az én szívemet. És egy másik igét is szeretnék felolvasni nektek, a 2 Korintus 5. és 17. verse. Ezért, ha valaki Krisztusban van, új teremtés az. A régi elmúlt, és imé új jött létre. Ha valaki Krisztusban van, márpedig te és én, amikor befogadtam a szívembe a názáreti Jézust, akkor Krisztusban folytatom az én életemet. Ha valaki Krisztusban van, akkor az új teremtés. És új életben járunk. Nem a régi életünket, megszokott életünket éljük, és abban járunk, hanem egy új életet adott nekünk a názáreti Jézus Krisztus. Ezért vagyunk mi ma ezen a helyen is, hogy eljöttünk és magasztaljuk a Istenünket, ami megváltunk az Úr Jézus Krisztust, és fölemeljük az ő nevét, őt dicsőítjük, és hálát adunk a mi Istenünknek azért, hogy elküldte az ő fiát, a názáreti Jézust. Ez egy nagyon-nagyon csodálatos dolog, hogy megemlékezhetünk az ő haláláról. És nem úgy emlékezünk, hogy szomorú szívvel emlékezünk, és húsgagolunk a názáreti Jézus halála fölött, hanem örvendező szívvel emlékezünk meg a názáreti Jézus haláláról. Betölt ez a drága öröm téged is, hogy a názáreti Jézus érted odaáldozta az ő életét. És a mai napon megemlékezheted az ő haláláról, megújíthatod a szövetséget, amelyet az Úr Jézus kötött te veled. Ez is örömre buzdítja az én szívemet. És még egy igét csak említésképpen szeretnék felolvasni, és utána pedig megtörjük a kenyeret, és magunkhoz vesszük a bort is. 1 Péter 1, 18-19. verse. Nem veszendő dolgokon, ezüstön vagy aranyon váltattatok meg, atyáitoktól örökölt hiába való életmódotokból, hanem drága véren, a hibátlan és szeplőtelen báránynak, a Krisztusnak a vérét. Nem veszendő dolgokon, és hiába valóság árán váltattatok meg, hanem a báránynak, a názáreti Jézusnak a vére által. Milyen nagyra kell, hogy becsüljük ma a názáreti Jézus vérét, aki eltörli a mi bűneinket, megváltja az életünket, megtisztít bennünket minden bűnünktől. Csodálatos ez, hogy a názáreti Jézus vérében erő van. A mai napon is olyan erő van, amit hallottuk, meggyógyítja a betegeket, megtisztítja a megkötözötteket, megszabadítja, akik meg vannak kötözve, a sátán hatalma alól az embereket. Gondold el, hogy názáreti Jézus vére elegendő volt arra, hogy a te életed szabad legyen. És ez egy megváltás adott neked. Örök életet szerzett ezáltal az Úr Jézus Krisztus te neked és én neked. Dicsőítsük hát a mi Úrunkat, és áldjuk a mi Istenünket azért, hogy itt van a drága vér, itt van a kenyér, a bor. És tudjátok, a názáreti Jézus nagyon-nagyon sokat szenvedett. Ő nagyon sok fájdalmat hordozott az ő testében. És van miről megemlékezni, van miért magasztalni magunkat. Isten áldjon meg bennünket, és kívánom, hogy a kenyértörés legyen áldás a mi számunkra, mindannyiunknak. Amen.